Sziasztok földlakók, és... Na várj, várjon, na most játszani fogunk ezen a, mit tudom én milyen játék. Menj arra, hogy normál. Mondjad megint? Hát ezt hogy kell átvinni? Akkor lépj a visszanyilra és nyomd meg a könnyűt. Hát ezt nem hiszem, hát ez nagyon nehéz a játék. Hát add át nekem. Várjál, ezt már megpróbálom. Már baszki, add már nekem oda te. És elfelejtettem elindítani a stoppert, na jó, most már elindítottam. Hát de Geci nem tudja. Ezt már egyszer megcsináltam, fogd a mikrofont. Úgy se tudja átvinni, na most mind hiába. Na, ide lépünk. Itt még nem, várjatok. Itt még nem megy, ide jövök. Amikor az elmegy, oké, hoppá. Ne röhögj. Na, itt. Már de az a baj, hogy nagyon érzékeny. És nem laggol. Oké. De hogyha jól beállok oda, akkor nagyon régen jár. Hát elég régen játszottam ebbe, oké? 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 Na, adjunk a papának. Na ki nem tudja megcsinálni, te idióta balfászám. Na jó, menj a könnyűre, újra belépünk a játékba. Várj, na add azt a mikrofont, és a könnyű az a... Ési... Na oké, na ez aztán az extra könnyű. Nagyon könnyű, mondhatom. Hajrá! Ja, tényleg, hogyha látsz, majd szólok, hogy mit kell felvenned. Mert kell valami olyasmiket felvenni, hogy jack pontokat, ami, ha azt nem veszed fel, nem jutsz át. Nem engedi. Hiába még. Láttad? Hát nem látod, megcsináltad, csak átváltott egy másikra, itt pedig 2-es. Ja! Ezt már megcsináltam, ez bukás. Hát de megálltál! Ezt nem hiszem el. Na add ide, te bénas! Add már ide! Na jó, lehet, hogy élőben láthassátok Dávid Pacik bunyóját. Ezért most... Te bolond vagy. Mondjad megint, a nézők nem hallották. Te bolond vagy? Hát, ez a kérdésre nem válaszolok. Tudtuk, hogy az vagy. Mondjad megint. Mert tudtuk, hogy az vagy. Hát ezt nem hiszem, itt voltam a célnál, aztán nem tudtam bemenni. Ezen 1000 másodperc a lényeg, haver. Na jó, most hallgassátok. Hagyjál már! Hát ez meg mit jelent, hogy hagyjál már? Az, hogy bolond vagy. Időbe kell oda jutnod. De hogyha onnan kijutottál, lényegtelen oda bejutottni, ebből bemehet a célba. Add már ide, te bénaság, ez a... Véletlenül rámentem az X-re. Az X az a semmi, menj rá az X-re és nézd meg, hogy mi történik. Csak bezárja azt, hogy mutasd, látod, attól még veszi az adást. Add már ide! 500.
Ott már, ide már fél. Elvileg már mindjárt vége kéne, hogy legyen a add már oda, te bén. Na, figyelem, a Patrik barátom megfogja a mikrofont. De vágjon már a számba! Na, nézzétek nézők, hogyan csináljuk meg. Ide jövünk. Fúj, de amit mit csinál? De ennek belejzél a mikrofonba ez a bolond. Fúj, Dávid, menj innen! Inkább azért bejeket a szellemi fogyatékostól. Na, inkább nézd meg, hogy megcsinálom, te szellemi fogyatékos. Várjál. Sziasztok, én Dávid vagyok, ez lesz a leppem, bekapjátok mindegyik, aki nézi ezt a videót. Ahogy te most látod, már ott jutottam át. Nem folyik nem! Mindjárt kupán váglak! Mondtam, hogy élőben Addizárt a mikrofon! Mondtam, hogy élőben bunyol lesz! Nem valok Várjál már be, hogy köszönjek el a kedves nézőktől. Lehet, hogy ettől nevető görcsöt kaptatok. Engem nem érdekel. Ne nézzétek le, hülyeség! Ne hallgassatok rá, mert buzi. Buzi vagy te! Akkor, na, sziasztok, Dávid voltam, ő pedig volt Patrik. Mi az utolsó mondatod? Csicska, Dávid! Ez nem igaz. Ne higgyetek neki, légy szíves. Akkor sziasztok, Dávid voltam.